Jó estét kívánok! Mindenek előtt a műsor készítői nevében nagyon boldog, szeretetben és egészségben gazdag új évet kívánok mindenkinek. Ez változatlanul a boomer lázadás, azaz 2022-ben is generációk harca egy asztal és különböző témák körül. Én Szaká Borostyán vagyok. Jobb oldalamon továbbra is természetesen Stefka István, a Pesti TV programigazgató helyettese foglal helyet. Köszöntöm a nézőket! Az idei első, tehát mai vendégünk pedig Hak Péter jogász professzor. Sok szeretettel üdvözöljük Önt a műsorban. Jó estét kívánok! Magyarország 2004-ben csatlakozott az Európai Unióhoz. Az azóta eltelt több mint 17 évben számtalan meghatározó, jelentős esemény történt hazánkkal. Az utóbbi időben azonban leginkább az EU-ból jövő támadásokra lehetünk figyelmesek. Több ilyen esetet is megbeszélünk a mai boomer lázadásban, de ahogy lenni szokott, ismét Istváni az első kérdezés lehetősége. Köszönöm. Hát azzal folytatnám egyébként, hogy az Európai Unió továbbra is a jogállamiság hiányával bombázza Magyarországot. Sokan úgy látják, hogy politikai kérdést csinálnak magából a jogállamiságból, és a kérdés az, hogy valóban itt nincs jogállam, és egy olyan, hogy mondjam, professzort, egykori politikust kérdezem, aki végigélte azokat a rendszerváltoztató folyamatokat, amik legalábbis az első 10-15 évben, ami jelentős változásokat hoztak Magyarország életében. Tehát te hogy látod ezt? Igen, hát azzal kell pontosítanom, hogy az Unió igazából nem mondja azt, hogy hiányzik a jogállam. Ezt inkább a magyar belpolitikában használják sokan ezt a kifejezést. Az Unió több ponton támadja Magyarországot, ebben egyetértek, és ezek a támadások bizonyos pontokon a jogállamhoz is kapcsolódnak. De az 2021-es jogállami jelentés az alapvetően három területen mondja azt, hogy vannak problémák, nem azt állítja, hogy nincs jogállam, hanem azt, hogy vannak problémák, az egyik terület az igazságszolgáltatás, a másik a korrupció, a harmadik pedig a média sokszínűség és a média szabadság kérdése. Most ugye ezek olyan kérdéskörök, amik a csatlakozáskor is részei voltak a tárgyalásoknak, ugye az úgynevezett koppenhágai kritériumok, amik a emberi jog, illetőleg jogállami kritériumok voltak, ezek a magyar csatlakozás előtt is részei voltak az egyeztetésnek, és ezekben vannak viták, mint ahogy Európában mindenhol vannak. Csak ennél sokkal komolyabb ez az ügy, mert fenyegetőznek a hetes cikkely, hogy mondjam, életbe léptetésével, ami azt jelenteni, hogy végleg minden pénzcsapot elzárnának, meg szavazati jogot Magyarországtól. Hát azért itt nem csak egyszerűen véleményeket mondanak, hanem fenyegetőznek. Ezzel egyetértek, tehát én csak arra utaltam, hogy nem azt állítják, hogy nincs jogállam, hanem vannak problémák, amiket tárgyalásokkal lehet rendezni. Csak hogy jelezzem például, ugye sokszor mondják, hogy Magyarországon a bíróság nem független, ugye egy pár hónappal ezelőtt ugyanebben a műsorban erről beszélgettünk már egyszer, az Unió sehol nem állítja azt, hogy az egyes bírói döntések azok politikailag befolyásolva születnének, a bíróságok iránti bizalmat a nemzetközi szervezetek elfogadják. De szerinted a bíróság, a magyar bíróság nem független? Te hogy látod? Szerintem független a magyar bíróság, az egyes bíróságok is. Ugye van egy vita az unión belül, az unió szervekkel a bírósági igazgatás kérdésében. Ugye az elmúlt 30 évben három modell volt Magyarországon. 90-től 98-ig a miniszter és a bírói testületek döntöttek például arról, hogy ki lehet megyei bírósági elnök, kik lehetnek bírósági vezetők. Akik annak idején aktívak voltunk, emlékszünk, hogy ebből volt vita annak idején Balsa István minisztersége idején is, de volt Vastag Pál minisztersége idején is, mert voltak kérdések, amikor a miniszter máshogy látta a dolgot, mint ahogy a bírókból álló testület. A következő korszak 98-tól 2011-ig, amikor teljes bírói önigazgatás volt, akkor is voltak viták, csak a bíróságon belül a bíróság és az igazságszolgáltatási tanács hivatala között. Ugye 2011, és létrejött egy olyan helyzet, ami mindenhol, ahol tiszta önigazgatás van a bíróságon, megjelenik, hogy nagyon nagy mértékben romlott a bíróságok hatékonysága, nagyon elhúzódtak a bírósági ügyek. Ugye 2011
2011-ben... Ez nem a kormánytól függ. Ez akkor a kormánytól nem függött, és most se függ a kormánytól. Ugye 2011-ben ketté választotta a törvény az igazgatást, létrehozta az Országos Bírósági Hivatalt, amelynek az elnökének egy bírót választottak meg, első körben Andó Tündét, aztán amikor ő alkotmánybíró lett, utána egy másik bírót választotta meg, akihez aztán a bíró, vagy a kormánynak semmilyen köze nem volt és nincs is. És mellette működik egy testület, amit kizárólag a bírók választottak. Most e között a két szervezet között vannak viták, a hivatal elnöke sokszor máshogy látja a kérdést, mint a bírókból választott testület. De ezek a viták szükségszerűek, hiszen ha a önkormányzati testület az inkább a bírák és a bíróságok érdekeit próbálja védeni, hogy nekik legyenek jobb körülmények. A hivatalvezető az meg bizonyos értelemben inkább a közérdeket védi, hogy gyorsabbak legyenek az eljárások, hogy határidőre befejeződjenek az ügyek. Na, és ebből sokszor konfliktus van. Ugye mindannyian tudjuk, hogy a szeretett főnök nem mindig a leghatékonyabb főnök. A szeretett főnök az, aki nem zavar bennünket a munkában. A szigorú főnök az, aki számon kéri, hogy akkor időben végezzük el. És ez nem mindig népszerű a szeretett. Gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy egyértelműen ki lehet jelenteni, hogy ma Magyarországon függetlenek a bírói testületek, a bíróság. Mégis ugye az Európai Bíróság megtámadta Magyarországot a gyermekvédelmi törvénnyel kapcsolatosan. Ezt a parlament hozta, ezt a döntést, és én személy szerint jogos döntésnek tartom, akinek unokái vannak, és stb., és akiknek gyerekei vannak, azok végig gondolják, hogy bizony az első nagy felelős a gyerekekért a szülő, utána meg a pedagógus, és azon túl pedig senkinek semmi köze 18 éves koráig. Miért van ez a nagyon nagy vita, és emiatt tartják vissza azt a bizonyos újra indítási vagy újrafejlesztési hitelt is, illetve pénzt. Igen, én azt gondolom egyébként, hogy az újrafejlesztési vagy az újraindítási pénzek visszatartása az teljesen jogellenes. Az Európai Bizottság minden létező szabályt felrúg, amikor ezeket a pénzeket visszatartja. Az eredeti megállapodás az európai vezetők között arról szólt, hogy ez feltételek nélkül mindenkinek áll. Ez a járvány következményeinek az enyhítésére szolgál. Tehát ez egy teljesen jogellenes lépés a bizottság részéről. A másik eleme, amit szóba hoztál, ez egy nagyon fontos ügy, és ebben én azt gondolom, hogy az Európai Unió szerepe ma nagyon más, mint 2004-ben, amikor csatlakoztunk. Akik annak idején 2004-ben, vagy azt megelőzően a csatlakozással foglalkoztak valamit, soha nem találkoztak azzal a felvetéssel, hogy a jogállam csak akkor érvényesül, hogyha a szülők akarata ellenére a gyerekek szexuális nevelésébe beleszólhatnak civil szervezetek. Ilyesmiről soha nem volt szó, megjegyzem, hogyha szó lett volna, lehet, hogy a magyar lakosság is máshogy szavazott volna a népszavazáson, amikor a csatlakozás mellett döntött, vagy a lakosság egy része biztos, hogy máshogy szavazott volna. De az látszik, hogy ugye az Európai Unió keletkezése óta van egy szándék, hogy Európa ne pusztán független nemzetek gazdasági érdekszövetsége legyen, hanem egy ideológiai, politikai közösség. Ez az Európai Egyesült Államok gondolata. Ugye ez a gondolata kezdetektől ott van, megjegyzem egyébként az alapító atyáknak soha, nem, akik ugye konzervatív, katolikus emberek voltak, soha nem jutott eszébe, hogy az unió lesz az, ami a gender ügyet ráerőlteti Európára, hogy az uniót azért kell létrehozni, hogy az azonos neműeknek a házasságát biztosítsák. Bizonyos, hogy nem volt ez a szempont az unió létrehozásakor, de még a magyar csatlakozáskor se volt ez szempont. Hát ezért állunk szembe ezzel a törekvéssel nyilvánvaló, mert mi az alap
csatlakozási belépéshez ragaszkodik. Így van, így van, így van, és ez lényegesen eltért, és ugye az elmúlt napokban, a nemzetközi sajtóban, a német sajtóban, a Süddeutsche Zeitungban, vagy az amerikai Foreign Policy magazinban is jelentek meg arról cikkek, hogy a 2022-es év az döntő abból a szempontból, hogy Európa melyik irányba fog tovább változni. Ugye a Süddeutsche Zeitung azt írta, hogy ha Macron Franciaországban nyer, ugye áprilisban lesznek a francia elnökválasztások, és Orbán Viktor veszít, akkor Európa egészen más irányba fog tovább fejlődni, mint eddig, akkor az az unió, amit sokan elképzeltek, és ami a nemzeti szuverenitások teljes felszámolása irányába megy, az szabad utat kap. Én személy szerint szuverenista vagyok, én azt gondolom, hogy a magyar embereknek az az érdeke, hogy őnekik legyen meghatározó befolyásuk az eseményekre. Ugye a jelenlegi helyzetben nagyon sok kérdésben a magyar miniszterelnöknek, mint ahogy minden uniós miniszterelnöknek vétójoga van a miniszterek tanácsában. Mondhatom úgy is, hogy 51%-nyi szavazata van ebbe a testületbe, az ő szavazata nélkül nem dőlhetnek el dolgok. Ugye, ha az Európa Parlament lesz a meghatározó szervezete az Európai Uniónak, amit nyilvánvalóan a bizottság bürokratái is szeretnének, és az Európa Parlamenti képviselők is, mert saját hatalmukat akarják növelni, akkor a magyar képviselőknek egy kicsit több, mint 3%-nyi szavazata lesz. Tehát bármikor eldönthetik azt, hogy bizonyos döntések, amik Magyarország lakosságának a nagy többsége nem fogad el, mégis kötelezőek legyenek. Ez egy óriási küzdelem, valóban nem csak a saját jövőnk, de a gyermekeink és az unokáink jövője szempontjából is. Nem csak arról szól, hogy ugye vannak olyan dolgok, amit egyesek szeretnének, ugye Magyarországon vannak, akik nem ellenzik a migránsok betelepítését Magyarországra, és abban bíznak, hogy majd az unió rákényszeríti ezt Magyarországra, amit ő nekik fontos. De ugyanőktőlük én mindig megkérdezném, hogy ha ugyanilyen módon például az unió parlamentje megszavazná, hogy a Nyugat-Európában keletkezett veszélyes hulladék 70%-át Magyarországon kell elhelyezni, és az ellen Magyarország nem mémelhet vétót, akkor ők ezt szeretnék-e, örülnének-e ennek, hogy Brüsszelben lenne egy olyan hatalom, ami a magyar emberek 98%-ának akarata ellenére is keresztül. Nagyon fontos valami gondolat. Muszáj vagyok közbevetni, ha már az Európai Bíróságot emlegettük, hogy az Alkotmánybíróság megerősítette, hogy a magyar kormány döntései miatt, miszerint védi a több mint 1000 éves kultúrát, a mély gyökerekkel rendelkező etnikai összetétel fennmaradását, illetve elutasítja a migráns áradatot. És itt felvetődik bennem a kérdés, hogy egyrészt, hogy ez pontosan mit jelent, illetve hogy az Alkotmánybíróság, vagy az Európai Bíróság az, ami erősebb döntéshozó szert ránk nézve. Igen, ugye az a küzdelem, ami most zajlik egész Európában, és ugye a miniszterelnök úr annak idején egy beszédben azt mondta, hogy jelenleg Magyarország és Lengyelország egyfajta köröm, vagy tüske a köröm alatt, bocsánat, a tüske az Európai Uniót ideológiai, politikai egységé, birodalommá kovácsolni törekvők körme alatt egy akadály. Megjegyzem, azért Európában elég jelentős politikai erők vannak, akik jelenleg ellenzékben vannak, ugye ezért van szó a francia választásról is, hiszen ott a nemzeti ellenzék szintén szuverén országok erős közösségeként képzeli el az uniót. De most a vita arról folyik, hogy az unió teljesen felszámolja az egyes tagországok szuverenitását, és minden, amit az unió eldönt, az fölülírja a nemzeti jogot. Ugye a magyar álláspont az, hogy az unió joga csak azokon a területeken előzi meg a magyar jogot, amit a szerződések biztosítanak. Ugye a lengyel miniszterelnök helyettes Kaczyński úr azt mondta, hogy egy lopakodó hatáskör kiterjesztés zajlik, hogy ma már nem is az uniós szerződések, hanem az Európai Bíróság alakítja az európai jogot. Az Európai Bíróság folyamatosan terjeszti ki a hatáskörét. Ugye ez ellen a bíróság elnöke tiltakozott, ő azt mondta, hogy mi csak azt csináljuk,
megcsináljuk, hogy a szerződéseket érvényesítjük, vagy betartatjuk, de ez szerintem sem teljesen igaz. Az Unió Bírósága folyamatosan azon munkálkodik, hogy jöjjön létre Európai Egyesült Államok, ahol az Unió Bírósága ugyanolyan kötelező döntéseket hoz mindenkire, mint ahogy mondjuk az amerikai legfelsőbb, szövetségi legfelsőbb bíróság az USA-ban. Ugye ezzel nem csak a magyarok és a lengyelek ütköztek, a lengyelek a legélesebben, de a német alkotmánybíróság is vitatta az uniónak ezt a törekvését. De ez egy politikai küzdelem, és én azzal értek egyet, hogy ez nem egy jogi kérdés, ez egy politikai kérdés. Ez egy fontos, hogy politikai küzdelem, mert éppen te mondtad valahol, hogy a jogállamiság akkor, hogy mondjam, biztos és megtartható, ha nem utcai harcokba dőlnek el a politikai viták, és ugye az elmúlt 30 évben sajnos ugye emlékezünk a taxis sztrájkra, ott ugye nem volt cselekvő ellenállás, vagy utcai harcok, de 2006. október 23-án már utcai harcok voltak, tehát ezt senki nem akarhatja ma Magyarországon épelmélyű ember, hogy itt kiássák az emberek a csatabárdot. Így van, és ezért lenne jó, hogyha, és én ezért értek egyet ebben a kérdésben a magyar kormány álláspontjával, hogyha az Európai Unió erős tagállamai, és különösen Németország nem akarná minden áron a saját értékrendjét, vagy saját ideológiáját, mert ez egy ideológiai küzdelem. Ugye Németországban most egy baloldali zöld-liberális koalíció jött létre, amely meghirdette az Európai Egyesült Államok gondolatát. A magyar miniszterelnök helyesen mondta, hogy ezzel Magyarország szemben áll, amit a magyar kormány képvisel, az ezzel ellentétes. De jó lenne, hogyha ezt nem erőszakkal, vagy nem erővel tennék meg. Ugye Magyarország történelme majdnem 1000 éve arról szól, hogy a birodalmak ellen próbálja megőrizni a normalitást. Ugye a magyar kultúrának, a magyar történelemnek, amire az Alkotmánybíróság ítélete is hivatkozik, szoros része az, hogy hol a török, hol a Habsburg, hol a szovjet megszállókkal szemben védjük a saját szabadságunknak a köreit, és nem biztos vagyok benne, hogy a magyar lakosság többsége szeretne az ilyen szabadságokat megőrizni. Ugye erről is szól a választásokkal együtt megtartott népszavazás. Ezért különleges ez a magyar nép és a magyar nemzet, hogy ezt teszi, de mégis vannak olyan erők ma Magyarországon, és jelentős politikai szereplők, mint Bárándi Péter, egykori igazságügyminiszter, aztán Vörös Imre, akadémikus, vagy Flek Zoltán, jogász, nem tudom pontosan a titulását, akik azt mondják, hogy egy parlamenti egyszavazatnyi többséggel meg lehet változtatni az alaptörvényt. Te hogyan látod ezt, hogy ez ilyen komoly háttérre rendelkező emberek, mint Bárándi Péter vagy Vörös Imre, hogy mondhatnak ilyet? Én személy szerint mindegyiküket tisztelem, és jó viszonyban vagyok velük, vagy voltam velük, vagy remélem, hogy vagyok velük, de nagyon nem értek egyet, és azt gondolom egyébként, hogy a jogásztársadalom többsége nem ért egyet ezzel az állásponttal. Ugye, ha jól számolom, 20 olyan alkotmánybíró van, aki már nem aktív alkotmánybíró, közülük 3-an ma is bírók, a Kúria elnöke, Varga Zsé, vagy Európai Emberi Jogi Bíróság bírája, Pacolai Péter, vagy Kovács bíró úr, a Nemzetközi Büntető Bíróság bírája. Tehát 17-en vannak, akik megszólalhatnak, mert már nem köti őket a bírói semlegesség. Közülük egyedül Vörös Imre van azon az állásponton, hogy a 2011-es alaptörvény nem legitim. Abszolút nincs igazuk abba, hogy az alaptörvény teremtené meg a kizárólagos hatalomgyakorlás feltételeit. Ugye ők hivatkoznak arra, hogy a Nemzeti Bank elnökének megválasztása, az állami számvevőszék elnökének megválasztása, vagy a kúria elnökének megválasztása szerintük nem legitimen történt, de ezekben a kérdésekben nem változott az alaptörvény szabályozása a korábbi alkotmányhoz képest. Ugye 90-ben az volt az ötlet, lehet, hogy ez rossz volt, hogy a
a független intézmények vezetőit kétharmaddal válasszák meg, úgy, hogy a köztársasági elnök jelöli, és a parlamenti pártok választják meg. Ugye mert 90-ben nem volt a kormánynak kétharmada, és a köztársasági elnök nem ugyanahhoz igen, a párthoz tehát tartozott. Az alaptörvényt tudjuk, hogy kétharmaddal szavazták meg, tehát akkor legitim. De itt sokan azt mondják, hogy ez akár egy polgárháborús helyzetet is előidézhet, de itt ugye most csak fikcióról beszélünk, ez csak akkor történhetne meg, hogyha az ellenzék valamilyen módon hatalomba kerülne 2022-ben érte idén. Igen, ők erre is hivatkoznak. Nyilván, hogyha az ellenzék esetleg kétharmadot szerez, akkor ez a kérdés nem merül fel. Akkor sem, hogyha a Fidesz megnyeri a választásokat, akár egyszerű többséggel, akár kétharmaddal. De ha az ellenzék egyszerű többséget szerez, ugye ők azt mondják, hogy a problémákra ez az egyetlen lehetséges megoldás. Én azt mondom, és mindazok, akik tiltakoznak ez ellen, hogy a kétharmad az nem egy technikai szabály, az nem egy formai szabály, hanem a kétharmad azt jelenti, hogy van-e elegendő választói támogatás mögöttük. Ha van annyi, amennyiből kétharmad szavazat jön a parlamentbe, akkor változtathatnak, ha nincs, akkor tudomásul kell venni a nép akaratát, akkor nem lehet a politikai munkát, a lakosság meggyőzését, a választók szavazásra ösztönzését kijátszani jogászi trükkökkel, mert ha megváltoztatják úgy az alaptörvényt, hogy az ellentétes a szabályokkal, ha ők maguk megsértik a szabályokat, akkor mindenki joggal hivatkozik arra, hogy miért kellene nekem egy alkotmány ellenes alkotmányt elfogadnom. Miért kellene nekem egy alkotmány ellenes szabályt elfogadni. Tehát amit ők állítanak most már, mintha azt mondanák, hogy nem is egy feles törvénnyel, hanem országgyűlési határozattal változtatnák meg az alkotmányt. Miért kéne ezt bármelyik kormányhivatalnoknak, ügyésznek, bírónak, rendőrnek, vagy bárkinek betartani ezeket a törvényeket. És ha az állam a törvényeken át... Ez viszont a káosz jelenteni. Ez a káosz, ez az anarchia, és akkor ugye az jön, hogy akkor vigyük ki az embereket az utcára, és majd az utcán eldől, hogy ki mögött van nagyobb tömeg, és ebből jön létre valóban az a kaotikus helyzet, ami akár erőszakhoz is vezethetne, ne adj Isten, ezt mindennél jobb lenne elkerülni. Ugye azt is látni kell, hogy mindennél rosszabb a káosz. Tehát akik ezt javasolják, azok szerintem nem gondolták kellően végig, hogy hova vezetne az az út, amin szeretnének elindulni. Szerintem ezen a ponton most tartsunk egy pár perc szünetet, de folytatjuk innen majd a beszélgetést, hamarosan folytatódik, tehát a Boomer lázadást tartsanak velünk. Üdvözlöm Önöket! Ez továbbra is a Boomer lázadás. Folytatjuk a beszélgetést Hak Péter jogászprofesszorral, illetve Stefka Istvánnal. Az első részben ott hagytuk abba a legvégén, hogy mi lenne, hogyha a baloldal kerülne, vagy az összeellenzék kerülne kormányra 2022 áprilisában. Viszont itt már fel akartam tenni ezt a kérdést, hogy amikor ismerőseimmel összülünk és politikáról elkezdünk beszélgetni, többször megkérdezik tőlem, hogy hát ez csak egy felesleges hiszti, miért állítjuk, hogy az Európai Unió vagy külföldről bele akarnak szólni a magyar belpolitikába, de ez tényeken alapszik, meg több szempontból is, vagy több esetet is látunk. Ön szerint ez miért veszélyes, illetve hogy egyáltalán az ilyen beavatkozásoknak tényleg milyen tényszerű eseteket tudunk említeni ezekre? Egyértelmű az, hogy az Európai Unió megalakulása óta folyik egy küzdelem két nézetrendszer között, amire utaltunk. Ugye azok, akik az alapító atyák voltak, ők szerették volna, hogyha az Európai Unió nem független, hanem szabad, szuverén nemzetek szövetségén alapul, amely alapvetően egy érdek szövetség. A kezdetektől is voltak, akik ennél többet akartak az Európai Uniótól, ugye az Európai Egyesült Államok gondolata még Churchilltől származik, és kezdetek óta vannak, amit jelen pillanatban Magyarországon a DK képvisel a legerőteljesebben, hogy minél több hatáskört át kell adnia az Uniónak, ugye egyébként emlékezetes, hogy amikor 2000-ben, 2000 után az Unió alkotmányát megalkották, ugye az is erről szólt, hogy hogyan lehet a nemzetek
befolyását csökkenteni, és az Unió, a Bizottság, a Parlament, az Európai Parlament hatáskörét növelni. Ugye ez az alkotmánytervezetet népszavazással akarták megerősíteni, de mindenki meglepetésére Franciaországban és Hollandiában, két nagyon erős uniós államban, ez a népszavazás elbuktatta az alkotmányt. Ugye erre reakcióként jött a Lisszaboni szerződés. Ugye a Lisszaboni szerződést, ha valaki megnézi, hogy ki mikor fogadta el, Magyarország volt az első, ez egy Gyurcsány kormány idején, gyakorlatilag egy héttel az elfogadása után már a magyar parlament tárgyalta a lisszaboni szerződést, a franciák csak fél évvel később, vagy 4-5 hónappal később fogadták el másodikként, tehát Magyarországon a Gyurcsány kormány az nagyon erőteljesen, már a 2000-es évek elején is azon volt, hogy az jó, ha átadunk minél több hatáskört az uniónak. Hát hogy jellemző, ugye, hogy a nemzeti érdekeket hogyan árulják el a baloldaliak, ami nagyon szomorú ebben a szempontból, mert hogyha belegondolunk, ugye a kormányzásra mindenki úgy tekint, hogy az emberek érdekeit képviseli. Na most itt egyértelmű volt, amikor ugye kitárta karjait Gyurcsány és társai, hogy a lisszaboni szerződést elfogadták volna, hogy ez nem véletlen. Jó, de ez egy politikai kérdés is, és ideológiai kérdés is, tehát nyilvánvalóan, hogy ebben a kérdésben a baloldal és a jobboldal között különbség van, de ugye egy alapkérdés az, hogy ha megnézzük a számokat, ugye a baloldal, amiben én most szorosan a DK-t és az MSZP-t veszem, 2006 ősze óta, az önkormányzati választások óta gyakorlatilag a 20-25%-os választói támogatásból nem tud kitörni. Ugye azóta volt 3 Európai Uniós választás, azóta volt 3 országgyűlési választás, voltak önkormányzatében, és nem tudnak kitörni ebből a körből. A magyar, ugye Karácsony főpolgármester úr, amikor visszalépett az előválasztásnál, azt mondta, hogy azért kell Márki-Zay Péter az ellenzék vezetőjének, mert a magyar lakosság többsége nem baloldali. És hogy ezért kell egy, ugye ehhez kellett a Jobbik, és ehhez kell Márki-Zay Péter is, aki hát legalábbis ő arra hivatkozik, hogy ő jobboldali, ezt mindenkire rábízzuk, hogy ezt elfogadja vagy sem. De most ebből az következik, hogy a baloldal látja, hogy Nyugat-Európában erősebbek a pozícióik, mint Magyarországon, és úgy tűnik, hogy 16 év óta Magyarországon tulajdonképpen ebből a 20-25%-ból nem tudnak kitörni, egyáltalán a kormányzás közelébe csak úgy kerültek a önkormányzati választásokon is, hogy összefogtak a Jobbikkal, meg a Momentummal, amelyik azért nyilván inkább baloldali, de nem ugyanaz a baloldal, mint a DK és az MSZP. Tehát ehhez a segítség, hogy a saját értékrendjüket vagy ideológiáját Magyarországon érvényesítsék, kívülről kell segítség, mert az Európai Parlamentben sokkal erősebb a baloldal pozíciója. Ezt nevezik árulásnak, mondjuk, a kívülről jött segítséget. Meg hogy igazából erre, amit ön mondott, erre van egy olyan bizonyíték talán, hogyha fogalmazhatok így. Ugye egyes vélemények szerint az Emberi Jogok Európai Bírósága, mint egy 100 bírája közül 22 érkezett a Sorosféle Nyílt Társadalom Alapítványhoz tartozó szervezetektől, hogy ez mennyire veszélyes ránk nézve, azért ebből is mennyire látszik, hogy igen, külföldről is mennyire be akarnak avatkozni a magyar belpolitikába, de hogy ez hosszú távon, vagy akár mondjuk az áprilisi választásokra nézve, mennyire veszélyes ön szerint? Szerintem ez mindenképpen veszélyes, hogy látszik az, hogy vannak szervezetek, és a Nyílt Társadalom Alapítvány is ilyen szervezet, ami egy saját értékrendjét, ideológiáját akkor is keresztül akarja vinni, hogyha az adott helyi lakosság ezzel nem ért egyet, és akkor is rá akarja, vagy érvényesíteni akarja például európai országokban, hogyha az adott országoknak a bíróságai, vagy az adott országnak a választói, vagy törvényhozói nem értenek ezzel egyet. Ugye a Soros Alapítvány, vagy a Soros szervezeteknek az ilyen irányú tevékenysége az Egyesült Államokban is nagy vitát vált ki. Ugye az amerikai konzervatívok a Soros György szervezetei által támogatott ügyészeket vádolják azzal, hogy a túl enyhe büntető politikájukkal nagyvárosokra rászabadították a bűnözést. Ugye Amerikában az elmúlt 2021-es évben szinte minden olyan városban, ahol
ugye ott Amerikában választottak a kerületi ügyészek, ahol a választásokon a Soros György által támogatott ügyészek kerültek hatalmat, szinte mindegyik városban lényegesen megnőtt az erőszakos bűnözés, az emberülések száma. Ugye szemben Magyarországgal, ahol az elmúlt 10 évben közel a felére csökkent nagyon sok területen a bűnözés. Tehát ez a befolyás, ez egy veszélyes, ugye ők nagyon szorosan összefognak azokkal a brüsszeli bürokratákkal, akik elsősorban európai identitásúak, onnan kapják a fizetését, európai béreket kapnak, amik léptékekkel nagyobbak, mint a nemzeti közhivatalnokoknak a bérei, és akik abszolút érdekeltek abban, hogy minél nagyobb hatásuk és minél nagyobb befolyásuk legyen, és minél több mindenben a saját értékrendjüket, felfogásukat, emberképüket, társadalomképüket ráerőltessék a többiekre. Na most ugye, ez, bocsánat, hogy közbeszólok, de ez kapcsolatban van a korrupcióval is. Jogász professzorként kutatod a korrupciót Magyarországon, az Európai Unióban. Te hogyan látod ezt? Ugye most pont erről beszéltél, hogy ugye több olyan eseményről tudunk, ahol például az a ciprusi hölgy korrupciós ügybe keveredett, és még mindig a helyén van. És számos ilyen esetet tudunk az Európai Unióban, mégis Magyarországot, ugye amit említettél te is, tehát erősen korrupt államnak minősítik. Ha összehasonlítjuk a magyarországi korrupciót, ami nyilván van, az Európai Uniós tagállamok korrupciójával, te hogyan látod ezt? Én úgy látom, hogy Magyarországon probléma a korrupció, egyértelmű, tehát ezt mindannyian látjuk. 90 óta probléma. Sőt, ugye, hát előtte is óriási és előtte volt is probléma a volt, így van, csak 90 óta beszélünk róla, így igazad van, tehát ez mindig is probléma volt. És nagy nehéz eldönteni, hogy egy rangsorban mennyivel súlyosabb akkor, vagy minőségileg súlyosabb lenne a korrupció, mint más országokban. Én azt látom, hogy a korrupciónak mindenhol a világon egy táptalaja az, hogy igazából nem néznek szembe a modern társadalmak a demokrácia működési költségeivel, tehát hogy a társadalmak nem fogadják el azt, hogy a parlamenti demokráciának, a választásoknak vannak költségei. Gyakorlatilag nemrég volt egy eset, hogy az ellenzéki előválasztásnál valami aktivista karambolozott, és nagyon sok pénz szóródott szét az úton a karambol után. Remélem, hogy azóta meggyógyult az illető, minden jót kívánok neki. De ott sem merül fel kérdésként, hogy egy ilyen előválasztási kampánynál miért van valakinél ilyen sok készpénz. Tehát gyakorlatilag az ellenőrzés hiányzik, a hatósági munka. Tehát, hogy amíg Amerikában, igen, ott is van persze, igen, korrupció, de ugye adózásban a legkeményebb eljárások folynak, Magyarországon, hát ez egy kérdőjeles. Igazából szerintem egyik oldalról sincsen komoly szándék, hogy például a pártfinanszírozást, a kampányfinanszírozást, vagy a civil szervezetek finanszírozását, tehát hogy honnan kapják a pénzt, milyen, ugye ott is azért a megrendelő fizet a civil szervezeteknél, hogy a különböző Európai Uniós jelentések a független civil szervezetekre hivatkoznak, miközben ha megnézzük, ezek tulajdonképpen politikai agendát képviselő szervezetek, ahol a megrendelő megrendel, nem abban az értelemben egy eredményt, hogy megmondja a kutatóknak, hogy ezt kell kihozni, hanem abban az értelemben, hogy tudom, hogy tőle várhatom, hogy azt az eredményt... Igen, de minden esetre, hogy mondjam, Bagoly mondja, verébnek ugye az Európai Unióban számos vezető tisztviselő megbukott, ennek ellenére kritizálnak, és így tovább. Hát csak István, arra gondolj, hogy akik vett fel már banktól építési hitelt, tudja azt, hogy a bank csak akkor fizet, hogyha azt csináljuk, amire szerződtünk, tehát mindig ellenőrzi. Mi az oka annak, hogy az Európai Unió soha nem ellenőrzi azt, hogy mire költik a pénzét?
Ugye én nekem úgy tűnik, hogy szívesen fenntartanak egy olyan lehetőséget, hogy erre a korrupcióra hivatkozva, hát mondjam, igazságszolgáltatási úton vadásszuk le azokat, akiket demokratikus úton nem lehet levadászni. Ugye ilyen történt Európában több helyen, ugye Sárközi elnök elleni eljárások, Aznar miniszterelnök, spanyol miniszterelnök eljárás, Berlusconi, akinek az erkölcsi felfogásában nem jobb oldaliak, amit most valamilyen érdekes módon, vagy Netanyahu miniszterelnök Izraelben szintén, ugye alapvetően igazságszolgáltatási úton rendítik meg a pozíciójukat, vagy veszik el, és erre a zavaros pénzügyi körülmények fenntartása, ez egy ideális. És hogyha visszalépünk egy kicsit Magyarországra, hogy látja a magyar hatóságoknak a fellépését a korrupció ellen, itt gondolok rendőrség, ügyészség, bíróságokra? Én azt gondolom, hogy az elmúlt években történtek fontos változások. Ugye egyik ilyen a Nemzeti Védelmi Szolgálatnak a megerősítése, hatáskörének a növelése. Ugye például a végrehajtói kamara szere tagjai elleni, vagy vezetői elleni eljárások, és ebben ugye úgy tűnik a ügyészség álláspontja szerint volt igazságügyi államtitkár érintettsége, azt mutatja, hogy ahol lehet, ott megpróbálják felderíteni a szervezetek, a védelmi szolgálat elég hatékonyan működik. Ebből a szempontból az Európai Bizottság emberi jogi jelentése és a korrupció kapcsán szóvá teszi, hogy az OLAF, az Európai Korrupció Ellenes Hivatal által kezdeményezett eljárásokban Magyarországon kiemelkedően magas a vád emelések száma, tehát én úgy látom, hogy történnek lépések, kizárólagos ügyészségi hatáskörébe tartoznak ezek az ügyek. Nyilvánvalóan, hogy mindenhol, minden országban lehet sokkal többet tenni a korrupcióval szemben, de alapvetően ehhez egy nagyon nagy összefogás kellene. Jelenleg úgy tűnik, hogy a politikai oldalak inkább egymás elleni fegyverként akarják használni a korrupció ügyét, és nem egy közös megoldást keresnek, ami mindenki számára megnyugtató eredményt hozna. Itt azért lehet említeni mondjuk csak Katalin korrupció botrányát, vagy amit ön említett, Völner Pál ügyét is. Egyébként most pontosan idéznék, mert az egyik televízió műsorban azt mondta, hogy a magyar jogtörténetben példanélküli a Völner ügy. Ez csak nagyon röviden ezt el tudom. Hát ugye soha nem volt olyan, hogy igazságügy minisztériumi második embert érintett volna korrupciós ügy. Nyilván őt is megilleti az ártatlanság vélelme, mint mindenkit, és az eljárás során tisztázni kell, de bizonyos vagyok benne, hogy az ügyészség, hogy mondjam, csak valamilyen Facebook bejegyzés kapcsán, vagy valami félreérthető fogalmazás kapcsán nem indít eljárást, hiszen tudja, hogy ennek elég súlyos következményei vannak. Ugye az igazságügy minisztériumnak konkrét befolyása nyilván konkrét ügyekre nincsen, a végrehajtásokra, ugye a bírósági végrehajtásokra van konkrét befolyása, de nyomozásokra, eljárásokra nincs. Ugyanakkor kétségtelen, hogy a minisztérium lehallgatási ügyekben dönthet, tehát külső engedélyt adó szervként a miniszter szerepel, és ugye az elhangzott a miniszterasszony részéről, hogy ezt a jogkörét ő az államtitkár úrra delegálta. Tehát ez egy nagyon nagy súlyú ügy, és ugye az Európai Unió emberi jogi jelentése, amiről sokat beszéltünk ma, például kritikaként mondja azt, hogy magas rangú vezetőkkel szemben nem indulnak eljárást, ez most egy elég világos cáfolat, hogy ez nem így van, és hát valószínűleg egy üzenet is szerintem mindenkinek, amiről azt remélem, hogy hosszú távon jótékony hatással lesz. Egy kicsit távolodjunk el a politikától. Ugye köztudomás, hogy te a hídgyülekezetének vagy a tagja, a prédikátora. Szerinted a keresztény vallásnak, a hitnek van-e szerepe abban, ebben a mai bonyolult világban, hogy az ember helyes döntéseket hozzon?
De hogyan látod? Abszolút. Én azt gondolom, hogy nagyon nagy szerepe van, mint ahogy Európa jövője szempontjából is óriási szerepe van, hogy Európának a zsidó-keresztény értékrend alapján való felépülése megmarad ugye ezekben. Ezt akarják most szétverni valahol. Pontosan, így van. És nekem az a meggyőződésem keresztény emberként is, hogy ez az értékrend volt az európai, illetőleg a nyugati világ sikerének a kulcsa, akár Észak-Amerikában, akár egy Nyugat-Európában. Ennek a szétverése, ez súlyos következményekkel fog járni. Mit értek ez alatt? Keresztényi alapon a családnak a fontossága egy nélkülözhetetlen. Mi hiszünk abban a Biblia alapján, hogy a család az egy férfi és egy nő szövetségén alapul. Ezt a keresztények hitvallásának a lényege, názáreti Jézus Krisztus fogalmazza azt meg, hogy kezdettől fogva férfiúvá és nővé teremtette Isten az embert, és Isten szerkeszti egybe őket, hogy szaporodjanak, sokasodjanak, betöltsék a földet. A gyermekvállalás, a szaporodás, a sokasodás, tehát hogy a nemzetek problémáit azt a szaporodásnak az ösztönzésével és nem bevándorlással kell megoldani. Nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy a közfeladatot betöltő embereknek az erkölcsileg is számon kérhetőek legyenek, ne csak jogilag legyenek számon kérhetőek. Tehát ezek azok az alapértékek, a 10 parancsolatnak az értékei, amelyeket Európában most kihívás ér, és Amerikában is, tehát a woke kultúra, ami Amerikában terjed, és ami Európában is megjelenik, pontosan ezekkel a keresztény értékekkel szemben jelenik meg. Ugye Novák Katalin jelölése, köztársasági elnöki jelölése kapcsán civil szervezetek abszolút ellenségüknek tekintik a kereszténységet, és azt mondják, hogy a kereszténység az rossz dolog. Én hiszem azt, hogy ez nem így van, ez pont fordítva. De hogyan látod ezt, hogy hogyan áll Magyarország, ugye? Mert említetted, hogy vannak civil szervezetek, akik ellene vannak ennek a hitnek, a keresztény hitnek, de hát ez egy kisebbséget képvisel. De hogyan látod Magyarországon most hit kérdésében? Mert önmagában az is egy hit, aki gyereket vállal. Abszolút. Még hogyha nem is gyakorolja a vallást. De hogyan látod, hogy mennyire, hogyan állunk mi itt? Ugye az előbb kitértünk erre, hogy a baloldal és a jobboldal hogyan alakul, de erre közvéleménykutatások is és mérések is vannak. Tehát én azt látom, hogy a magyar társadalom az európai összehasonlításban inkább konzervatív, mint az európai országok. Ugye ezt mutatja azt is, hogy a közvéleménykutatásokban megint csak 2006-ig visszamenve a Fidesz folyamatosan 49-52% között van, tehát gyakorlatilag kétszer akkora támogatása van, mint a marxista vagy neomarxista alapon álló. Az emberek szimpatizálnak a renddel, a biztos jövővel, tehát a kiszámíthatósággal. A kiszámíthatósággal, az értékrend, annak, hogy vannak értékek, és ezek az értékek, ezek történelmileg meghatározott értékek, tehát azzal, hogy bizonyos értékek, azok nem változhatnak meg, és nem is változnak meg. Tehát ebben Magyarország talán az európai átlaghoz képest konzervatívabb, amit mutat az is, hogy 12 éven keresztül alapvetően egy konzervatív többség van, ami nem azt jelenti, hogy minden szavazó konzervatív, még az sem, hogy minden politikus konzervatív ezen az oldalon, de bizonyos irányba mennek. Ugye az alaptörvényben is megjelentek ezek az értékek, akik ezt vitatják, azt mondják, hogy azért nem az egész társadalomé az alaptörvény, mert ilyen értékekben vannak, de ha ezt kiveszik, akkor se lesz az egész társadalomé. Ráadásul úgy veszik ki, hogy közben a többség esetleg támogatja ezeket az értékeket. Aha. Ezért lesz számomra nagyon érdekes, nem csak a választás eredménye, hanem a választással egybekötött népszavazás eredménye is. Röviden akkor befejezésül megfogalmaznád, hogy biztosítva van a jogállamiság a választásokon, tehát a szabad választásokon biztosítva van, biztosítjuk mi? Én azt gondolom, hogy a jogszabályok ezt alapvetően biztosítják. Az ellenzék feladata, hogy megfelelő mennyiségű aktivistát küldjön a választóhelységekbe, aminek szerintem a kormány örülhet, hogyha ott vannak az ellenzék képviselői is, mert akkor minden gyanún felülálló, nem csak független, nem csak szabad, hanem, és nem csak jogszerű választás, hanem szabad és tisztességes választás is
történhet. Ahogy történt egyébként például az önkormányzati választásoknál is, amit, ahol sok helyen az ellenzék nyerhetett, ami megint egy éles válasz arra, hogy vajon kizárólagos hatalomra törekszik-e a jelenlegi kormány, vagy sem. Én azt gondolom, hogy ennél jobban talán, vagy ennél emlékezetesebb és gondolatébresztőbb beszélgetést nem is adhattunk a nézőknek így 2022 elején, és talán az egész évre. Úgyhogy Hak Péter jogász professzornak köszönjük szépen a beszélgetést. Én is köszönöm a lehetőséget. Kedves nézőink, önöknek pedig természetesen köszönjük szépen a figyelmet, jövő héten is várjuk önöket, szép estét, viszontlátásra!